sok Vazul néni. Vizépet hozott, ha mutassa. Ha megvan a hátszín, amit rendelt, Lacikám. Ne! Az egységi. Hú, ez meg mi alá? Nem rákezd. Kiskutya. Ott ütött el a házunk előtt a piros húszas. Olyan friss, hogy még szinte meleg. Ha mind a vaj, nem? De azt mondta, hogy hátszínt hozott. Ha pont olyan a színe, mint a hátamnak. Meg olyan szőrös. Szerencsé, hogy a taxisok minden szart megette. Mivel tartozom, drága? Lacikám, amit maga gondol. Friss zsenge káposzta. Jó étvágyat. Nem kérek vissza. Ahogy szakadna a nyakadba egy másod szarra, gondolhattál volna valami nagyobbra is, te gané? Napot! Szabad a gazda! Nem lehet már tudni, melyik percnél járok. Reggel csúcsidő, este nélküli. Rakom ide, teszem oda, teszem ide. Tele van a tököm. Jaj, de csidosak vagyunk. Most nézem csak. Fodrásznál is voltunk. Megmondom a frankót, most nagyon okosnak kell lenni. Egész nap hajtok. Kormánykerékszagú a kezem is. Ez se a legyek hordták itt össze. Jaj, Elocska. Hát fölmaradtuk a ciciket is. Nagyon nagyok vagyunk. Na, merre lesz a fuvar, mami? Na majd adok el itt neked nagy arcoskodni! Majd adok el neked legyeket meg fodrátosan! Hát mi az anyád jó istenit képzeld, hogy Vazulint így le alázod? Mi? Te tróker! Hát azt hiszed, hogy én olyan bamba vagyok, mint a lekránga? Mi? Te jártad itt azt a nagy méteres pofádat? Én még csak kussolok, azt mereztem a szememet, mint a szektorba! Leszek, te picok! Leszek! Hát ez hülye! Pusad! Hát most meg hova megy? Hát mi most én vezessek? Hát ez nem jött be, pedig tök jól lezártuk ezt az utcát. Mi lehetett a baj? Jó kávé, nem? Hát ez nem jött be, pedig tök jól lezártuk ezt az utcát. Mi lehetett a baj? Fogalmam sincs. Hát az kis kütyögő, hogy a Vérszapó utcába jó,